Vacska Mati reménykedve kérdezte Mikka Makkát. Kicsit sírósan, kicsit nevetősen, egy szóval úgy, ahogy szokta. Mikka Makka, ugye te mindent tudsz? Mikka Makka elég komor képet vágott. Egyszer beszéltünk már erről. Akkor megállapodtunk abban, hogy majdnem mindent tudok. Vagy majdnem tudok mindent. Vagyis, hogy mindent majdnem tudok. Egy kérdésem lenne. Mikka Makka ábrázata azt mondta. Elő vele. Ugye, nekem van születésnapom. Mikka Makka ábrázata azt mondta, de még mennyire? Tudtam! Örült Vacska Mati. Hát mégis igaz. Születésnapja mindenkinek van, jelentette ki Mikka Makka. Jó, ezt tisztáztuk, komorodott el Vacska Mati. De mikor? Hogy mikor? Nekem például december 1-én. Neked, mondta fitmálva Vacska Mati. Neked. De nekem mikor van? Honnan tudnám azt én? Neked kéne tudni. De nem tudom, mikor van, mondta szomorúan Vacska Mati. Például ma, mondta Mikka Makka. Vacska Mati felvidult. Kedden? Mikka Makka bólintott. Tehát minden kedden, virult Vacska Mati. Azt már nem. Milyen kedd van ma? Április 15-e kedd. Na akkor ez az, emelte fel az ujját Mikka Makka. Április 15-én születtél. Nem lehetne inkább kedd? Hogy kedd, hiszen kedd van. Hogy minden kedden születésnapom legyen. Még mit nem? Egy évben mindenkinek csak egyszer lehet születésnapja. Kár. De hiszen ma április 15-e van. És akkor mi van? Hát a születésnapom. Jé, majd elfelejtettem, ragyogott fel Mikka Makka arca. Isten éltessen. Kiszaladt a tisztás közepére. Fiúk! Kiabálta. Vacska Matinak születésnapja van! Elő is sereglettek mind. Ló Szerafin, Nagy Zoárt, Bruckner Siegfried, Arómó, Szörnyeteg Lajos és Dömdödöm. Isten éltessen! Isten éltessen! Kiabálták. Bruckner Siegfried hirtelen elhallgatott, de olyan feltűnően, hogy a többiekbe is belefulladt a szusz. Mi történt? kérdezte Nagy Zoárt. Csak elég furcsa. Már 15 éve ismerlek, és eddig egyszer sem volt születésnapod. De ma kedd van, mondta Vacska Mati. Az mindjárt más, kiáltott Bruckner Siegfried. A többiek meg suspitoltak, összetugták a fejüket. Sutyurú, mutyorú. Vacska Mati meg úgy tett, mintha nem tudná, miről van szó. Pedig hozzá is elhallatszott, hogy Dömdödöm azt mondja, Dömdödöm. Ezt pedig csak az nem érti, aki mind a két fülére süket. El is futottak mindjárt. Vissza is jöttek mindjárt. Na és a kezükben, na lám, a kezükben oda néz, a kezükben egy cserépvirág. Lila is volt, zöld is volt, sárga is volt, kék is volt, csuda egy virág volt. Úgy hívták Vacska Mati virágja. Vacska Mati meg írult, pirult, sápidozott, táncolt, ugrált, sikongatott, simogatta, dédelgette, becézgette, lehelgette a virágját. Igen boldog volt. Hát így zajlott le az a születésnap. Aztán elmúlt. Sok kedd elmúlt, de egyik sem volt Vacska Mati születésnapja. A virág meg, uram fia, szegény Vacska Mati virágja. Azt hiszitek, törődött vele? Nem törődött. Azt hiszitek, öntözte? Nem öntözte. Azt hiszitek, kapálgatta? Nem kapálgatta. Azt hiszitek, rá is nézett? Nem nézett rá. A virágnak oda lett zöldje, sárgája, lilája, kékje, kornyadozott, fonnyadozott. Egészen addig, amíg egyszer csak nagymérgesen azt nem mondta Dömdödöm, hogy Dömdödöm. Hallottátok? Mondta Ló Szerafin. Dömdödöm azt mondta Dömdödöm. Hogy ne hallották volna? Bizony, nem gondozza a virágját. Bizony, nem öntözi. Bizony, rá se néz. Bizony, hervadozik szegény virág. Bizony, kornyadozik. Jaj, elfelejtettem, sápítozott Vacska Mati. Pedig az én virágom, Vacska Mati virágja. Mindig tudtam. Ne haragudjatok. Hát akkor gondozd. Hát akkor öntözd. Hát akkor törődj vele. A virág hervat volt, fonnyat volt, de biztosan nagyon dörömbölt akkor a szíve. Vacska Mati meg neki esett, öntözte reggeltől estig, estétől reggelig, kapálta naphosszat. És 2 nap múlva azt mondta, öntöztelek, kapáltalak, 2 napja csak veled foglalkozom, mégis kornyadsz, mégis hervadsz, mi lesz már?
tessék sárgállani, tessék zöldelleni, tessék lilállani, tessék kékelleni. Na, erre megint összesereglettek mind. Mit képzelsz? Mondta Ló Szerafin. Hónapokig nem törődtél vele, és most azt hiszed, hogy 2 nap alatt virulni fog? Zöldelleni? Sárgállani? Lilállani? Kékelleni? Döm-dödöm? Úgy határoztunk, mondta Bruckner Siegfried, hogy elvesszük tőled a virágot. Jaj, ne! Esett kétségbe Vacska Mati. De igenis, elvesszük. Döm-dödöm, mondta ekkor Döm-dödöm. Csodálkozva néztek rá. Azt mondod, hogy kérdezzük meg a virágot is? Döm. Megkérdezték hát a virágot. Akarsz Vacska Matinál maradni? A virágnak szép virághangja volt. Igen, mondta. De hiszen nem öntözött. Tudom, mondta a virág. De hiszen nem kapálgatott. Tudom, mondta a virág. De hiszen rád se nézett. Tudom, mondta a virág. Aztán meg agyon öntözött. Tudom, mondta a virág. Agyon kapált. Tudom, mondta a virág. Sápat lettél. Tudom, mondta a virág. Csenevész lettél. Tudom, mondta a virág. Akkor meg miért maradnál nála? Mordult rá Bruckner Siegfried. Azért, mert szeretem, mondta a virág. Miért szereted? Háborgott Arómú. Csak, mondta a virág. Vacska Mati táncra perdült, ugrált a virágja körül, alig látott az örömtől. Meglátod, rendesen öntözlek, kapállak, törődöm veled ezután. A virág meg azt mondta, hiszi a piszi, és olyan boldog volt, amilyen még soha.